Ma illadat már volt. Hát? Jó, kicsiabbál vízet vannak. Igen. Tartom a fene. Jó, biztos, hogy tiszta. Tiszta. Hát ne fog elmenni. Hol megyünk lángán? Tovább nőtottam van. Balra. Nőtottam ilyen nőtottam, de ezen szállj és onnan erre. Mert itten tudod, megint úgy járnánk. Üres horogra tavaly se volt. Üres horogra tavaly se volt. Pedítette be, hogy bosszantson. Jaj, ezt tudjuk, meg a szájba, nem bízsák meg, ez aztán annyit ír. Nem, hogy ők ki akar fogni, hogy hát látsák, hogy horgál. Jó, mondjuk visszere, nem? Jól gondolódik, hanem elben. Azt egyik külön lejött. Ti vagy a papuska? Papuska, no? No. Megítek el ezt a jelet, hogy mi kell? Várjál. De nagyobb húznak. Ez mit találni? Ezen még horog sincsen. Azért mondtam, hogy üres izére tavaly se volt. De nem az, de ezen neki horog sincsen a Gézának. Nincs meg. De nem is akart halat fogni ő. De ezen ne. Itt ez be volt.